Az európai ember számára Isten nagy ajándéka, hogy a karácsony mindig hideg. Akár hóval köszöntve, akár anélkül, éjszakáján és hajnalán sohasem jó hontalan vándornak lenni. Hontalan vándorok pedig mindig voltak és mindig lesznek. Kezdve Betlehem éjszakájától egészen az idők végezetéig. És mindig lesznek hozzánk hasonló emberek, akiknek karácsonyi játék után van hova hazamennünk, akikre meleg lakás, meleg ételek és becsomagolt ajándékok várnak. Megpróbáljuk ma megjeleníteni a túloldalt, a decemberi éjben didergő, ajtókon kívül rekedt Máriának és Józsefnek világát, akik kopogtatnak ajtókon, vagy már nem is kopogtatnak. Akik nyomorúságukban, visszarettentő külső és belső valóságukban mégis hordoznak valamit az újszülött Jézusból, mint ahogy a kis gyufa áruslány is. 1840. december 24-én az emberek az utcán mind a karácsonyról beszéltek. A fenyőfáról, amit délután feldíszítenek a szobában, a cukorról és a játékokról, amit egymásnak ajándékoznak. A kis gyufa áruslány apukája minden évben megígérte, hogy nekik is lesz karácsonyfájuk, de sohasem volt. Egyik este is azt mondta, hogy másnap reggel elmegy dolgozni, és a pénzből vesz egy kis fenyőfát. De amikor napkeltekor fölkelt és kiment, a kislánya utána sietett, és látta, hogy balra fordul a sarkon, és nem jobbra. Arra pedig nem a munkahelye volt. Régebben, amikor a lány kicsi volt, a nagymamája sokat mesélt neki. Elmondta Heródes király történetét, meg a kicsi Jézusét, aki megszületett, és utána egyből menekülnie kellett a szent családnak. Nagyon jó volt leülni a meleg szobában, és hallgatni őt. De aztán meghalt, és maradt az apukája, akitől minden este csak szidest kapott. Aznap, igaz, hogy ünnep volt, mégis ugyanaz történt este, mint máskor. Az apukája hazaért, kiabálni kezdett, mert otthon találta a lánykát. Elzavarta gyufát árulni. A gyermek megszeppenve állt édesapja szigora előtt. Azt hitte, hogy karácsony estéjén nem kell kimennie a fagyba árulni. De az apa nem sajnálta. A szörnyű hideg ellenére is elküldte. Esett a hó. A kislányon csak egy szakadt ruha, azon pedig egy foltozott kabát volt. Lábán 2 hatalmas papucs. Nagyon szegények voltak. Alig járt valaki az utcákon. Az emberek mind otthon voltak és ünnepeltek, csak neki kellett reggel óta kint lennie. Hiába. Egyetlen szágyufát sem tudott eladni. Ahogy az utcákat járta, egy suhanc gyerekkel találkozott, aki éppen akkor szabadult ki a börtönből. Látta rajta, hogy fázik, ezért is kérdezte meg, nem akar-e gyufát venni. Ám a fiú gúnyosan kinevette, majd elszaladt a kislány egyik papucsával. Utána szaladt volna a kislány, de nem tudott, mert a másik papucs leesett a lábáról. Nagyon elszomorodott. Kedves volt neki a lábbeli, mert csak ez az egy dolog volt a nagymamájától, amire emlékeztette. Egy ideig sírtogált, majd arra lett figyelmes, hogy eléggé besötétedett, és a szél is fújt. Alig érezte a lábát. Teljesen átfagyott. Hazament, bár az elveszített papucsa miatt még jobban félt a dorgálástól. Remélte, hogy apja nem zavarja vissza az utcára. Ahogy hazaért, szomorú látvány tárult elé. Az apja egy boros üveggel a kezében ült egy széken. Amint meglátta a lánykát, azonnal veszekezni kezdett vele, amiért hazamert menni a gyufákkal, ráadásul a papucsa is hiányzott. Visszakergette az utcára.
Éppen azon kesergett, hogy már senki se jár az utcán, mert későre járt az idő, amikor egy hölgy és gyermeke haladtak el mellette. Kínálta nekik is a gyufát, ám az anyuka undorral elküldte. Attól tartott, csemetéje elkaphat valamilyen betegséget a kis gyufaárustól. A kislány lekuporodott egy kapuajba, hogy legalább a széltől óvja magát. Ahogy lehelgetve próbálta melegíteni apró kezecskéit, eszébe jutottak a gyufák. Ha meggyújtana csak egy szálat, biztosan melegedhetne a lángjánál egy kicsit. Eleinte nem merte meggyújtani, hiszen azt el kellett volna még adnia, ám a kemény hideg kényszerítette. Amint fellobbant a lángocska, libasültet látott egy tálon. Szaladt volna, hogy megkóstolja, de amint a gyufa kialudt, a kép is eltűnt. Remélve, hogy az övé lehet a finom étel, meggyújtott még egy szál gyufát. Ám most mást látott. Egy gyönyörű szép karácsonyfát, alatta ajándékukat, körülötte táncoló gyerekeket. Szeretett volna közéjük állni, ám amint feléjük indult, a gyufalángja újból kialudt. Nem sokkal később meggyújtotta a harmadik szál gyufát is. És lássatok csodát! Most a szeretett nagymamájának a képe jelent meg. Nagyon megörült neki. Elmesélte, hogy amióta ő a mennyországban van, otthon csak verést kap. Kérte, hogy vigye magával, ám ekkor a gyufaszál kialudt. Szomorúan nézegette az utolsó megmaradt szálgyufát. Nem tudta hazamerjene menni. Ha az apja rájön, hogy nem eladta, hanem elégette a gyufákat, biztosan verést kap. Rágondolni is rossz volt. Miközben tétovázott, egyszer csak csecsemő sírásra lett figyelmes. Egy házaspár közeledett felé apró gyermekével. Azonnal megismerte őket. A Szent család volt. Egy régi könyvben látta a képüket, amiből a nagymamája a kis Jézus születésének a történetét mesélte el minden karácsony este. Mária nagyon aggódott, hogy megfázik a kisded, ezért megkérte a kislányt, hogy gyújtsa meg az utolsó gyufaszálat, hadd melegedjenek egy kicsit. Amint fellobbant az apró láng, újra megjelent a nagymama. A kislány szaladt volna felé, ám József visszatartotta. Elmondta neki, hogy őket küldte a kislányért, és ha akar, velük mehet. A kis gyufárus lány nem tétovázott. Levette hát kabátkáját, és elindult a családdal a békét adó fény felé. Reggel aztán keresni kezdték a kis gyufárus lányt, de csak a foltozott nagykabátot és a leégett gyufaszálakat találták meg. Nem tudta senki, hogy milyen fényesség vette őt körül, amikor Máriával és Józseffel együtt elhagyta ezt a világot.